Bemutatták a Kincsem tó című kiadványt. 80 millióból fejlesztik a Visz neki tavat. Megújulnak az utak Tarna-Szent Miklóson. Országos szőttes pályázat Hevesen. Köszöntöm nézőinket! Önök a HÓ TV híradóját látják, Farkas Renáta vagyok. A 60-i polgári szalon legutóbbi témája az egykori cukorgyári tavak területén létrejött madárparadicsomot bemutató Kincsem tó című fényképalbum volt. Az est házigazdája Szabó Zsolt, 60 és Heves térségének országgyűlési képviselője, vendégei pedig Jakab Tibor és lánya Flóra természetfotósok, illetve a kiadó, az Ökoplán Tájvédelmi és Környezetfejlesztési Egyesület vezetője Szórád Sándor voltak. Nem sokan gondolnák, milyen változatos madárvilágot rejt 60-ban az egykori cukorgyári tavak környéke, míg meg nem csodálják Jakab Tibor természetfotós és leánya Jakab Flóra képeiből készült albumot. A madárparadicsom világát mutatja be a Kincsem tó című könyvük, melyet szeptember 30-án mutattak be az album kiadójával, Szórád Sándorral a 60-i polgári szalonban, Szabó Zsolt országgyűlési képviselő vendégeként. Szórád Sándor, az Ökoplán Tájvédelmi és Környezetfejlesztési Egyesület elnöke elmondta, céljuk, hogy olyan elhanyagolt vízfelületeket, erdőket keressenek fel, amelyek rehabilitációra szorulnak. A Kincsem tó rendszert bemutató könyvvel kapcsolatban pedig kiemelte, a kiadvány azért is különleges, mert minden évszakból merítkezik. Ha kimegy az ember, akkor egy szürkeséget lát. Tehát nem látja ezt a gyönyörű faunát, ami itt található, ezt a madárfaunát. Hiszen ezek a madarak, amik itt egy egész év során fényképezésre kerülnek, ezek egyszerre soha nincsenek ott. Ugye egyrészt azért, hogy most én kimegyek, most egy őszi nap van, akkor én nem látom azokat a madarakat, akik tavasszal vannak itt, vagy nyáron vonulnak át rajtunk, vagy ősszel, illetve hogy télen tartózkodnak itt. És épp ezért ez a gyűjtemény, ez egy fontos dolog, és így lehet igazán áttekinteni, és észrevenni, hogy milyen fontos is ez a tó, és milyen fontos a rehabilitációja. A költöző madarak egy ökológiai folyosót használnak, esetünkben az agyva mentét. Rendszeres vonulásokat könnyítik az olyan pihenőhelyek, mint a Kincsem tó, hiszen itt táplálékot vesznek magukhoz, és újra erőre kaphatnak. A két hevesi alkotó kíváncsiságát is felkeltette a 60-i tórendszer. Én magam megdöbbentem, hogy 60 szélébe, tehát 60 szélében olyan csoda van, amit látnia kell majd az embereknek, látnia kell mindenkinek, főleg a feltörekvő gyerekeknek, óvodásoknak, iskolásoknak érdemes lesz bejutni, mert olyan dolgokat, hát csodálatos, ahogy mozognak, például vannak olyan fotóim, hogy a templom előtt suhannak el a madarak. Ezek mind olyan fontos dolgok, amivel meg kell ajándékoznunk a gyerekeket. Gólyatöcs, gulipán, sorolhatnám a fajokat, piroslábú cankó, godák, a szürkegémek, kócsagok, nem is tudom felsorolni, hány fajta madár van. Jakab Tibor saját elmondása szerint mindent szeret a fotózásban. A készülődést, az ott töltött időt, a madarak, békák hangját, de még a szúnyogokat is. Mint mondta, hozzátartozik a fotózáshoz. Ő pedig úgy, ahogy van, rajong a természetért. Leánya Flóra hasonlóan gondolkodik, neki a legkedvesebb hobbi a természetfotózás. Elmesélte, sokszor érik váratlan történések. Vannak olyan események, amikor nem úgy jönnek össze a dolgok a természetfotózáskor, amit mi szeretnénk. Egy baleset például volt olyan, amikor apával kint voltunk itt a Kincsem tónál, és úgy beszippantott a sár, miközben kijöttem a leshelyről, hogy így leszívta a csizmámat, és így van rólam egy olyan fotó, hogy így a rózsaszín zokniban így kilépek a sárba. Az érdekes beszámolók után a szalon beszélgetésen a térség országgyűlési képviselője megnevezte azon településeket, melyek környékén 60-hoz hasonlóan előbb-utóbb kialakíthatják az ökológiai folyosó újabb pihenőhelyeit. Ami a következő időszakban várható, hogy fákat ültetünk,
védjük a természetet, és vizes élőhelyeket próbálunk visszaállítani. Nagyon sok ilyen igény van, Hevesen a Vicántó, Erdőtelken az Arborétum, Zaránkon, Tarnaszent Miklóson a régi agyagos tavaknak a helyreállítása, a Csányi tónak a helyreállítása, de akár Nagykökényest is mondhatnám, valamint a kisgombosi legelős ősfás, tölgyes területet, ami szintén megújításra és rekultivációra, rehabilitációra vár. Az a célunk, hogy minél több zöld felület legyen, minél több jó levegő legyen, és óvjuk, védjük a természetet. Környezetünk, a természet védelme, annak újbóli felfedezése egyre inkább napjaink és a jövőnk része lesz, mint ahogy több elhanyagolt terület gondozása is. Megújult a Viszneki tó. A belterület védelmét szolgáló vízelvezető hálózat fejlesztésre topos pályázat által nyílt lehetőség közel 80 millió forintból. Átadták a megújult Viszneki tavat. A belterület védelmét szolgáló vízelvezető hálózat fejlesztésére és rekonstrukciójára 80 millió forintot nyert Visznek topos pályázati támogatásból. Viszneken vagyunk, és klasszikus példája a mellettünk lévő tó, amikor egy funkció, egy pályázat, egy fejlesztés több célt is szolgál, és mindenki örül neki. Viszneken volt egy nagyon régi erodált tó, teli náddal, szeméttel, piszokkal, ki lett takarítva, a befolyó rendszerek, árkok ki lettek takarítva, be tudja fogadni a falu csapadékvizét, mellettünk pedig egy olyan övezet nyílt, ami pihenő, akár horgászatra, akár más vizes célokra is használható terület. A nagyjából egy hektárnyi vízfelület átlag mélysége 60-70 cm. A víztározó rengeteg vízbefogadására képes. A tó és környékének fejlesztése tovább folytatódik, egyebek mellett fákat ültetnek és pihenőhelyeket alakítanak ki. Ez a fejlesztés azt a célt szolgálta, hogy a falu nagyjából fele területéről bevezesse a csapadékvizet a levezető árkokon keresztül. Itt tudjuk tárolni és tovább engedni a patak felé, hogyha szükséges. De emellett gondoltunk rá az építéskor is, de ült, hogy egy olyan funkció is keletkezett, hogy Visznek egy nagyon kedvelt rekreációs hely lett, mert az emberek kijárnak ide, és nagyon szívesen itt töltik az idejüket, piknikeznek hétvégente. Az országgyűlési képviselő kiemelte, a következő cél az utak fejlesztése. Most már az utakat fogjuk rendbe tenni és építeni. Először Árokszálás felől, aztán Tarnaörs felől, és hát emellett, hogy zajlik az iskola fejlesztés, Visznek fejlődik, szépül, gyönyörű településé válik. 10 millió forintot nyert Tarnaszent Miklós a Magyar Falu program által, melyből a Béke és a Rákóczi út egy szakasza megújult. Szabó Zsolt, a térség országgyűlési képviselője az átadón elmondta, nem csak a belterületi utakat, hanem a településeket összekötő utakat is jól járhatóvá teszik a közeljövőben. Rövid időn belül a második fejlesztést, ezúttal két részben megújult utat sikerült átadni Tarnaszent Miklóson. A település ezúttal is a Magyar Falu programon nyert el támogatást, többek között az összesen 300 méter hosszú Rákóczi út 193 méteres szakaszának az aszfaltozására, patkázására. Emellett egy másik belterületi utat is elkezdhettek rendbe tenni. A Béke úton nagyon sok kátyunk volt, és meg volt süllyedve az út. Nem igazán van alapja az útnak, így az évek alatt megsüllyedt. Ott sikerült jó pár száz métert kikátyúzni, illetve szakaszosan újra húzni. Erre közel 10 millió forintot nyertünk, hogy nagyon örülünk neki. Nagyon köszönjük Magyarország kormányának is, hogy ezt lehetővé tette számunkra. A két út egy-egy szakaszát burkolták le a célra szánt felhasználható keretből, de várhatóan a folytatás sem marad el. Azért mondom, hogy megkezdődött az utak átadása, mert tulajdonképpen a startpisztoly eldördült. Az a cél, hogy Tarnaszent Miklóson a végére minden út megújuljon. Elég rossz állapotú utak is vannak, mind a főutakat illetően, mint pedig a belterületi önkormányzati utakat illetően. Ez Magyar Falu programból valósult meg, közel 10 millió forint értékben, és hát tényleg egy gyönyörű, szép, sík, használható, méltó körülményeket teremt a gyalogosoknak, kerékpárosoknak és autóknak egyaránt. A közeljövőben Tarnaszent Miklóson a többi belterületi utat, illetve a településeket összekötő fő utakat is tervezik jól járhatóvá tenni. 22. alkalommal hirdették meg az országos szőttes pályázatot Hevesen. A pályázatra 40 alkotó, 112 pályaművel nevezett. A programot Szabó Zsolt országgyűlési képviselő nyitotta meg. Színek és minták.
A 22. országos szőttes pályázatot 1967 óta rendezik meg. Idén a 10. nemzetközi szőttes konferencia háromnapos rendezvénye is helyt kapott a Hevesi Művelődési Házban. A pályázatra 40 alkotó, 112 pályaművel nevezett. A nemzetközi szőttes konferenciát Szabó Zsolt országgyűlési képviselő nyitotta meg. Hevesen vagyunk, a régi szőttes kultúránk gyökerei nagymértékben megtalálhatók mind a mai napig. Egy helyi szövetkezet, egy helyi csoport, nagyon lelkes csapat mind a mai napi életben tartja ezt a kulturális emlékünket. A szőttesek egy nagyon tartós, nagyon szép ruházati anyag, terítő, függöny, tehát egy olyan anyagot takar, ami a mindennapi életünkben ott található mind a mai napig. Ezek a színek, amelyek megegyeznek a föld színeivel, ezek is hagyományos alakúnak, könnyen előállíthatók, nagyon szépen néznek ki, és itt vannak olyan gyönyörű női ruhák, hogy az ember úgy elgondolkodik, hogy jaj Istenem, hogyha egy hölgy fölveszi magára, milyen szépen mutat, vagy hogy a lasztaterítőn meglátjuk, mennyiben jobban esik ott a létkezés. Ez a három évente van egy konferencia, amit most Hevesen szerveznek, illetve minden évben szokott lenni egy ilyen verseny. Az előállított szőttesek kerülnek ki a díjazottak. Nagyon büszkék vagyunk rá, hogy Hevesen ez a hagyomány, ez a néphagyomány, őseinek ez a tisztelete mind a mai napig fennmaradt. A pályázatra olyan esztétikailag, formailag és funkcionális szempontból is kimagasló színvonalú alkotásokkal neveztek, melyek forrása a kárpát-medencei népi szőttes hagyomány. A mai életünkben is használható textiltárgyakkal és tárgyegyüttesekkel lehetett nevezni négy kategóriában. Gyapjú, szövött vászon, viselet, valamint folktrend kategóriában. 100 meghívott vendégből remélhetőleg azért minél többen el fognak jönni. Itt mögöttem látható az az asztal, körasztaloknál fognak elhelyezkedni. Én remélem, hogy ez a háromnapos konferencián a tudásmegosztás, a hagyományok ápolása, és hát nyilván ugye a szakma egymással való találkozás, ez egy nagyon jó benyomást fog tenni a résztvevőkre. Én örömmel adunk neki helyt Hevesvárosban, a következő 11. konferenciára is várjuk a művészeket, a népművészeket. Múlt, jelen, jövő összekapcsolása nagyon fontos a részünkről. Remélem, hogy tartalmas és eredményes lesz a mai szőttes konferencia. A kiállítás a Hevesi Művelődési Házban november végéig látogatható. Köszönöm figyelmüket, híradóval legközelebb pénteken jelentkezünk. Addig is vigyázzanak magukra, viszontlátásra! Szerdára beborul az ég, esős, őszi időre készülhetünk. A szél egyre inkább megerősödik, a csapadékos idő hatására pedig csökken a hőmérséklet. Reggel 11 fokot, délután 16 fokot mérhetünk. Csütörtökön felszakadozik a felhőzet, napos időre számíthatunk. A reggeli órákban 8 fokra, délután 18 fokra számíthatunk. Péntekre mérséklődik a légmozgás és csapadékmentes időre, sok napsütésre van kilátás. Reggel 7 fok, délután 18 fok várható.